Sziasztok! Én Renato vagyok, a mai videó pedig az új ROG Setra True Wireless Speednova Gamer fülhallgatóról fog szólni. Korábban már teszteltem nektek az elődjét, ami tetszett, az egy igazán jó középkategóriás füles volt. Most egy kicsit alakítottak rajta, sokkal jobb lett, és a középkategóriából feljebb lépett a prémium gaming fülesek közé. A videóban megmutatom, hogy milyen lett, kezdjünk! Mutatom, hogy mi van a dobozban. Természetesen vannak maga a fülesek a töltőtokjában, a doboz alján találjuk a kiegészítőket. Először is mutatom a lényeget, van egy Speednova adapter, ez USB-C-s, és adnak mellé egy USB-A-s átalakítót, hogyha a számítógépedben esetleg nem lenne USB-C port. Adnak hozzá még két szilikonkupakot, egy LS és egy SS méretűt, valamint némi papírmunkát, illetve a töltőkábelt, ami egy USB-A-t USB-C végű kivitel. Gyakorlatilag minden van tehát, ami kellhet a használatához. Ha a specifikációkat megnézzük, elég sok mindent ad. Először is kettős módon kapcsolódik, Bluetooth-szal és Speednova kapcsolattal is tud, előbbi ráadásul 5.0 helyett immáron 5.3-as szabványt tud, a Speednova kapcsolat az pedig gyakorlatilag nulla késleltetéssel rendelkezik. A hangzás is komolyabb lett, részletes 24 bites 96 kHz-es hangzást tud, valamint a svéd Dirac cég Opteo technológiája is belekerült, ami tovább javítja a hangzást. A beépített mikrofonok profibbak lettek, jobban veszik a hangot, a fejedben lévő csontok is vezetik a hangot, és ezt is érzékelik, ezt egyébként a zajkioltásra is felhasználja, továbbá van már adaptív zajkioltás is, valamint hibrid multipont kommunikáció is, azaz egyszerre több eszközhöz tud csatlakozni, és a váltás közöttük csak egy pillanatot vesz igénybe. Az üzemidő most már 46 óra is lehet, és van gyors töltés, 5 perc töltés 60 perc üzemidőt nyújt, és természetesen az Aura RGB sem marad ki. Kényelem szempontjából tökéletes, nagyon könnyű az egész, a két füles összesen 11 g, tokkal együtt pedig 58, valamint a tok is kicsi, zsebre dugható, szóval könnyen hordozható. Nálam az MS méretű kupakkal tökéletesen beleillik a fülembe, nem mozog, nem akar kiesni, sportolás esetén sem, de a kupakok igény esetén kicserélhetők más méretre. A külső szempontjából igazából visszafogottan gamer, az RGB-k azért elárulják, de egyébként ezek ki is kapcsolhatók, úgy pedig még üzemidőt is nyerünk vele. A kialakítás műanyag, egy ROG felirattal és egy kis RGB-vel. A vízállósága IPX4, szóval izzadság és röccsenés álló, így nyugodtan lehet használni sportoláshoz is. A tok dizájnja az maradt a régi, felnyitás után középen az ROG-s logóval, ami változott, hogy ez már vezeték nélkül is tölthető, illetve a fülesek gyors töltéssel tölthetők benne. A fülesek egyébként szépen mágnesesen pattannak bele. A kezeléséről legegyszerűbben az Armoury Crate mobil alkalmazásban lehet tájékozódni, pontosan bemutatja, hogy a jobb és a baloldali fülessel mit lehet kezdeni szimpla, dupla, tripla vagy 4 érintésre. Ezek elég jól működnek, de a hangerő módosítása az 4 koppintás, az eléggé idegesítő, folyamatosan ütögetheted a füledben, hogyha a hangerőn akarsz módosítani, míg az asszisztenshez is csak 3 kell, ez totálisan logikátlan. A mobil appban lehet kezelni a füles beállításait a legegyszerűbben, és elég sok az opció. Az audiofülön vannak előre beállított hangoptimalizációk, de akár saját igényeidre is konfigurálhatod a hangszínszabályozó segítségével. Itt kapcsolható ki vagy be a Dirac technológia, ami tovább javítja a hangminőséget szoftveresen. Az ANC, azaz a zajkioltás is itt állítható be, van be és ki, valamint ambient mód is, utóbbi külső zajt beengedi, egy kicsit tompítva. A bekapcsolt módban további opciók vannak, automatikus gyenge közepes, valamint magas szintű zajkioltás is. Én az automatikusat használtam, ez a környezethez igazítja, valami zajt mindig beenged, de alapvetően kellemesen kizárja a külvilágot, és nem zavaró, valamint nem vettem észre, hogy rontana a hangminőségen. A lighting fülön világítás beállítások adhatók meg lehet adni különböző effekteket, vagy statikus színeket, vagy akár ki is kapcsolható az RGB. A power fülön a töltöttségi szinteket, valamint az alvó mód időkorlátját lehet beállítani. A kis fogaskerék ikonra kattintva pedig a beállítások érhetők el, itt lehet szoftvert frissíteni, vagy például a viselés érzékelést beállítani, azaz, hogyha nincs a füledben, akkor kikapcsol, vagy itt van a hibrid multipont beállítás is, itt lehet váltani az eszközeid között egy koppintással. A Gesture Instructions fül
fül az, amit már mutattam, ez mutatja be a gesztus vezérléseket, és hogy hány koppintással mit csinál, a Voice Prompt Language pedig az asszisztens nyelvét hivatott beállítani, magyar természetesen nincsen. Én úgy gondolom, hogy eléggé intuitív, jól használható és funkciógazdag az Armoury Crate. Nézzük hát a hangminőséget, ami engem igencsak meglepett. Az előző is kellemesen szólt, de ez más szint. A hang tisztán szól, és az énekhangok is tiszták, kellemesek a hangszerek, és ami nagy változás az előtthöz képest, hogy nagyon-nagyon sokat fejlődött a basszus, egész komoly ereje lett, sőt, már azt éreztem néha, hogy egy kicsit sok is. Nagyon meglepődtem a hangminőségen, mind zenehallgatáshoz, mind pedig filmekhez, mind játékhoz igencsak jó hangzást nyújt, akár még nagyobb fejhallgatókkal is pariban van, bár nyilván az ember egy Asus ROG-tól azért egy jó hangzást vár el. És tényleg basszusban rengeteget fejlődött a sima ROG Setrához képest, ott ez egy hiányosság volt, ezt most itt kipipálták. Próbáltam egyébként különböző környezetben, autóvezetés közben, fűnyírás közben, városban sétálva, bicajozva, vagy csak simán itthon, miközben beszéltek körülöttem, és az izoláció jól működik, csak tényleg nagyon enyhén hallatszik a külvilág, a többi mód is jól működik igazából, mindenkinek egyéni preferencia kérdése, hogy melyik áll a szívéhez közelebb, lehet akár ambient módot is választani, amivel meg ugye mindent hallasz körülötted, csak egy kicsit tompított kivitelben. Nincsen 100%-os zajkizárás, ebben azért vannak jobb fülesek, de ez is a jobbak közül való ANC tekintetében, a hangzás az pedig tényleg nagyon kellemes. Ami egy gaming fülhallgatónál még fontos, az az adatátvitel és ugye főleg a késleltetés. A Bluetooth most már 5.3-as, így a korábbi 5.0-áshoz képest megbízhatóbb adatátvitelt tesz lehetővé, minőségibb hangzással, valamennyi késés azért így is van, nyilván zenehallgatásnál tökéletes, de hogyha filmet nézel vagy játszol, akkor érezni lehet egy minimális csúszást a látottakhoz képest. Ha viszont a mellékelt 2,4 GHz-es Speednova adaptert használod, ami kvázi a lényege az új modellnek, akkor ez a késés teljesen megszűnik, gyakorlatilag instant adatátvitelt kapsz, mindenféle hangkésés nélkül így játszani vagy filmet nézni értelemszerűen ezzel érdemes, míg útközben zenét hallgatni szuperül lehet a Bluetooth segítségével. A Speednova adapter értelemszerűen USB-C-s telefonokkal is tökéletesen működik. A hangminőség a mikrofonnál is fontos, hogyha már elvileg egy gamer füles, akkor lehet, hogy beszélni kell ugye a csapattársakkal, mivel egy fülhallgató az mindenképpen fülhallgató marad, ugye puszta fizika, hogy ebben azért nyilván van limitáció, ami minden fülhallgatónál megvan. Mert a mikrofonok a füledben vannak, a hangod viszont a szádból előre megy, így ugye nehezebb dolga van. Ezért került bele a Bone Conduction technológia, azaz bent a fejedben is, ahogy terjed a hang, ahogy a csont vezeti a fülbe, na ez a füles onnan is képes egy jó kis AI szoftver segítségével felismerni a hangod, ezzel a technológiával jobban el tudja különíteni a külvilág zajától. Most a fülhallgató mikrofonján hallotok, nagyjából ilyen hangminőségre kell számítani. Én úgy gondolom, hogy játék közben vagy telefonálás közben ez elég kell, hogy legyen. Az üzemidő pedig tényleg jó, 36 óra Speednova adapterrel és 46 óra Bluetooth-on, ez a füles plusz TOG töltöttsége együttvéve. A fülessel ilyen 5 és 11 óra közötti használat érhető el egy töltéssel, függően attól, hogy be van-e kapcsolva a zajkioltás, vagy az RGB ledek, illetve hogy Bluetooth vagy Speednova kapcsolaton vagy. Ha pedig mégis lemerül, akkor rendkívül gyorsan tölthető, 5 perc alatti töltés 60 perc használatot ad, szóval kvázi fél óra alatt teljesre tölthetők, ráadásul a TOG már nem csak USB-C-n, hanem Qi szabvánnyal is tölthető, csak rá kell dobni egy töltőpadra. A teszt során én tényleg próbáltam mindenféle körülmény között használni, ahogy mondtam, tehát zenét hallgattam, sportoltam, füvet nyírtam, tévét néztem rajta, vagy játszottam PC-n, meg mobilon is, és én úgy vagyok vele, hogy minden használati módra igazán jónak találtam, és tényleg rengeteget fejlődött az előtthöz képest. Igaz, árban is felnőtt ehhez, mert még az előtt 40 000 forint körül kapható, az újdonság az körülbelül dupla ennyi lett, ezzel pedig felkerült a top gamer fülhallgatók közé. Ezért a pénzért sokkal jobb hangzást és zajkioltást kínál a sima ROG Setrához képest, javult a mikrofon, jobb lett az üzemidő, gyorsabban tölt, és ami a profi gamereknek a legfontosabb lehet, a Speednova kapcsolaton keresztül gyakorlatilag megszűnt a válaszidő, nincsen hangkésés játék közben.
Csak zenehallgatásra van ennél jobb füles, például az AirPods Pro 2 jobban szól, igaz, drágább is, viszont az meg csak ugye zenehallgatásra van kitalálva, játék közben van késés rendesen. Hogyha olyan füles kell, ami minden téren jól teljesít, tehát kiegyensúlyozott akár zenehallgatásra, akár sportra, akár játékra, válaszidőmentesen, akkor a ROG Satra True Wireless Speednova egy jó választás, már amennyivel szánnál rá ennyi pénzt, és hogyha fontos tényleg a zéró késleltetés. Hogyha ennyit nem szánnál rá, a középkategóriában nézelődnél, akkor pedig a sima ROG Satra True Wireless 40 000 forint alatt még mindig egy remek vétel, persze minden téren gyengébb azért a Speednova változathoz képest. Ez a videó ennyi volt, remélem tetszett, hogyha igen, akkor kérlek dobj rá egy lájkot, és iratkozz fel a csatornámra, hogyha érdekelnek a tech tartalmak. Nektek köszönöm szépen a megtekintést, az Asusnak pedig köszönöm szépen a tesztterméket. Legyen szép a napotok, sziasztok!